Na hát akkor, Goat Simulator. Sziasztok, Jobsi vagyok, és ez itt a kecske szimulátor. Szerintem igazából ez a parasztoknak lett kitalálva ez a játék. De ahhoz képest végül is elérte az évjátékát 2014-ben. Hát akkor baromkodjunk egy picit. Az igen, majdnem előtt az a kocsi. Mi a... No penis shaped food. Oké. Mi a fasz? Mi a rá? Az kemény. Jól vagy? Úristen! Ez a rák volt. Ja, hogy értem, hogy ráugrok rá, egy kecske ráugrik a kocsira, akkor az robbanás veszélyes. Az igen! Mik vannak ebben a játékban? Te jó ég. Te a kezeddel telefonálsz? Na mindegy, azért megöllek. Party Crasher izgő. Azért... Csúszdálunk egy picit egy kecskébe. Akkor... Go! Jézusom, akkor átküldük egy kecske. Hopp! Az igen! Ó, ott egy ilyen aranycuc. Oké. És... most... Légy szíves, felállnál? Kérlek szépen. Na, létszi. Ó, kösz. Unlock it. Feature Goat. Ez az izé. Struc. Értem, tehát valahogy bagolódjak ki. Jó van. Lol. Úgy jól vagy? Front flip. És igenis beadtam. Azt a büdös! Mit csináltál? Sétál a levegőbe. Oh, sexy body. Where is your penis? Fuck swag! Bam! Na ez igen. És... Ah. Jaj. Kecske, mekkora kárt tud okozni azért, na? Értem, tehát egy 2 tonnás kocsit egy kecske simán el tud lökni. Az ilyen. Kemény kecske lehet. Milyen ügyesen tud futni az a kecske? Itt is tegyünk valami kárt. Azaz. De te azért csak nyugodtan álljál ott, és ne zavartasd magad, hogy a kocsit fel van dőlve. Azt a rohadt. Na? Ó, milyen gól! És át a kapun, azaz. Ki se lyukasztotta a hálót, és ilyen kis lyukakon át tud menni a izé. Az igen. Az igen! Nagyon ügyes kecske ez. Na akkor ezt a 3 tonnás, illetve 2, bocsánat, 2 tonnás teherautót is lökjük el. Nem, csak így neki menjünk és... Jaj! Bicikli. Ó, milyen epikus volt a feje, hogy így megnyúlt. Hoppá, ez most ránk ragadt? Nyaklánc. Itt is borítsunk mindent el. Szerbusz. Ma látom, nem zavartatod magad, hogy egy kecske bejött ebbe a cuccba, és még kárt is csinált egy picikét, de nyugodtan nézd tovább azt a gyönyörű képet. Na mindegy, én akkor nem is zavarlak tovább. Megyek és még nagyobb kárt teszek itt.
Persze, nem baj. Nem? Oké, akkor szia. Ó, és matrac is. Sokan nem. Jó, izé. Aztán biztos csörös laktahely. Lol. Jaj. Rendben. Kicsit gördeszkázzunk. Kecskemódra. Hú, jó csúszós. Rendben. 360. Milyen profin tud gördeszkázni. Illetve nem gördeszkázni, csak úgy menni. Biztos évekig gyakorolta. Persze ezt a pár dobozt nem tudja eldönteni, de egy 2 tonnás kocsit azt már el tud. Fuck logic. Driftálnak itt. Azt a rohadt. Na. Jaj. Milyen nyelve van? Persze, ez nem zavartatja magát, ez sem megyek továbbá és driftel. Jó van, én megyek tovább. Szia! Ezt hogy csináltad? Taníts már meg rá, Léci. Már megpróbálom én is. Én nem tudok ilyet, bocs. Jaj! Ez mi volt? Bazd meg, ez mi azt csinál? Hé! Bunyót akarsz? Na jó van. Anyádat akkor. Ennyi. Round 2. Nézzük, és azt csak bácsit is eldöntöttem ott. Na, menj már innen. Tehát most... Nem mondom, hogy mit csináltak. Oké. Round 5. Left 3. Jaj. Miért keménynek hiszette magad? Ne, ez a miért? Anyádat. Na jó van, innen menjünk. Nem akarom, de amúgy... Milyen érdekes, pont egyszerre csinálják ezt az időt. Itt 3-an. Gyere, szopjál. Jó van. Most nem akarsz, akkor bazd meg. Rádugorhatok? Nem. Akkor is. Jaj, bocsánat. Kérem. Jól vagy? Igen, köszi. Rendben. Gondolom ettől se lesz nagy baja. Azért. Meg mindig jól. Oké. Ez se nagyon zavartatja magát, hogy itt vagy 20 itt feküdnek, az pedig kitört gerinccel, ez meg kitört lábbal, de nem baj. Segítek rajtad is, hogy... Ezek most nem hallottak? Nem hallottam, hogy ott itt, nem mindegy. Ezt hogy csináltam? Mindegy. Ez mi arra? Valami para dolog fog történni. Gitter, de szarcipos. Gyorsan elájulok. Azt így valami démon idéző. Hogy nem gyorsan menjünk. Nem. Akkor ugorjunk egyet. Jaj, beverted a fejed. Én látom, már jól is vagy. Na, akkor ugorjunk egyet, ez itt mi? Ez hova lett? Értem, tehát ehhez is csak hozzányúlok, és már elmegy a picsába, rendben. Na, 360 szaltó, beadod, kecske? Persze, hát ő mindent tudnád akkor. Hát, ez nem sikerült. Hát majd legközelebb. Öcsök meg a virágokat. Jaj, tényleg most jut eszembe, hogy én amihez hozzáérek egyből elkirik, úgyhogy inkább gyorsan megyek innen.
Ez mi a rák? Hol vagyok én? És én hova kerültem? Valami jössz? Itt van valami? Ja, csak ég a lábam, illetve nem. Ó, trón most időben. Baszki! Anyádat ijeszgest! Amúgy nem biztos, de van egy érzésem, hogy most nem. Igen. Ez... Mit csináltam? Aha, hogy az R betűt nyomom, akkor ezek így leesnek. Mi a rák ez? Ez mi a faszom? Köszi, jól vagyok, de ez itt mi? Fekete lettem. Tehát megnyomod az R betűt, akkor ilyen action cuccot csinál, és nagyon szinte befejezem el laggosít. Jaj! Köszi, jól vagyok. Jaj, még te is üssel, persze. Meg mindig jól vagyok. Nálam is eltölt, de se baj van. Emberek, szerintem ez a kis videó ennyi lett volna. Ha akartok meg ilyen Goat Simulatorról videót, akkor lájkoljátok a videót. Na jó, találkozunk akkor a legközelebb videóban. Ja, és illetve megint nagyon rég volt videó. Na hát akkor, sziasztok!